olyan helységbe, ahol nagy meleg van, megszárad, akkor azt már el is lehetne dobni, tehát tönkre megy. Összekap a bőr, zsugorodik, hiába van letűzve, varrás szétnyílik. Meg szépen lassan kell száradni. Varrás, láttam, hogy vartatok is nagyon komoly tűkkel. Elég sokféle fajta tű van. Egyrészt milyen bőrt varrunk, másrészt melyik áll a melyik mire kezére. való? Mutasd meg már egyszer, melyik mire való. Gyakorlatilag ugye ez nem csak méretétől függ, a rövidebb szőrű, vékonyabb bőrű állatokhoz használom ezt a két típust. János, az emberem, az szívesebben a egyenes, én szívesebben használom a görbetűket. Ezeket inkább a vékonyabb részekhez. Ez egy ilyen köztes görbetű, illetve ezt a típusút, ezt a félhold alakút, ezt a hozzáférhetetlenebb szűk helyeken használom előszeretettel, és ezt meg főleg olyan állatoknál, nekem ez nagyon jó kézre áll, amelyiknek hosszabb a szőre. Jobban tudok vele, illetve sokszor a hónaljaknál, szintén olyan hozzáférhetetlen helyen ügyesen tudom forgatni, beszúrom így, akkor fordítok egyet rajta, mert mindig úgy varjuk a bőrt, hogy a fonákjáról kifelé. Hogyan lehelsz életet a munkáidba? Végül is itt nagyon kell ismerni az állatokat. Az állat, ugye egyrészt a szobor kialakítása, van az állatnak anatómiája. Azt mindenképpen ismerni kell. Ismerni kell a viselkedését, hogyan mozog, milyen a tekintete ennek az állatnak. Hangsúlyozom, megpróbáljuk leutánozni. Én kanyarodjak vissza itt a legelső világbajnoki megmérettetésemre. Ott ugye megkértem a bírót, mesélje el, hogy mi a nem jó. És ő mondta, hogy a lehető legjobb preparátum is csak hasonlít magára az állatra. Ennél a Wapitinél mi lesz a végső stádium, amikor igazi fazont adsz neki? Milyen munkafolyamatok lesznek ezek? Ugye mivel ez egy nyitott szájú állat, ugye itt nem tudjuk megcsinálni azt teljesen készre, pontosabban majdnem készre az egészet, ugyanúgy a száját szépen belülről ki kell alakítani, vannak ilyen kétkomponenses anyagok, amivel ki tudom simítani. Fested is? Festeni kell, mindenféleképpen kis retuspisztollyal, azzal szoktuk, mert a színét elveszíti a bőr, illetve az egész... Hol megy itt a festék? Vagy elő a festék hol megy itt? Hát ebbe a pici tartályba. Ide minimális kell, sokszor ez a tartály, ez még nagy is. Nagyon minimális mennyiségű. De pipa? Hát úgy néz ki, igen. Csak ebből ezt nem szívjuk, fújjuk. Tehát ez még majdhogy nem nagy is. Ez a tartály, ez nagy. Ezzel adtok akkor szint neki, hogy esetleg kifakult egy kicsit. Mindenképpen ezzel így van. Tehát a szája az ennyire körülményes neki, ennyire oda kell figyelni a szeme mellett még a szájára is, hogyha nyitott szájú? Igen, ezek az anyagok, amiket említettem, ezek a két komponensű valami, Magic Scoop-nak hívják, viszonylag hamar megköt, van ebbe is különféle fajta színű, de ezt mindenképpen festeni kell utána. Csiszolás, formálás után. Legvégén ugye ezek a festékek mattszínűek. Végén fényt kell adni neki, tehát tulajdonképpen a frekventált részeket, orr, szemzug, szem körül, azt egy ilyen szintén lakkal, ilyen speciális lakkal, ez a retuspisztollyal lefújjuk, illetve az egyes helyeken kis pici ecsetkével, hol van, itt van egy, pici ecsettel, ezeket ki kell húzni, hogy fényt adjunk nekik, mint ahogy nekünk is, ugye egy nedvesség van a szemnél, tehát csillog a szemünk. Ugyanúgy az orrnál, az orr üregbe. Van-e jó és rossz preparátum?
Természetesen Mi a van. különbség? Sajnos van. Az olyan preparátum, amelyik egyrészt a beállítás, tehát szintén oda kanyarodok vissza, ismerni kell, látod, milyen szokása van. Sajnos volt úgy, hogy a madaraknál, szalonkánál illető mondja, hogy legyen ilyen magot csipegető formában, na most ilyenkor az ember azért kicsikét úgy rosszul lesz. Mert szalonkat tudjuk, hogy kukoricát például nem eszik. Na most ilyeneket azért nem csinálunk meg. Illetve olyan mozdulatok, ami már nem természetes az állatnál. A másik része, ugye, hogy a szemek, fülek, orrok, tehát nem csak itt a végtagra gondolok, hanem amit előbb említettél, ezek a tekintetek, hogy ezek hogyan viselkednek. Végezetül, Wapiti, hova készül? Kinek készíted? Hol lehet ezt megtekinteni? Esetleg hol tudjuk mi kiállítva ezt leforgatni? Az a terv, hogy június végére egy diorámába, ott be lesz építve, kicsit messze innen én tőlem Vásárosnaményba. Hoppá. Ez egy magángyűjtemény, de nyilvános látogatható lesz majd. Most kezdjük ezt a diorámát építeni. Ez igazából ez is 4 részre fog osztani. Európa, Afrika, Kanada és a hegyi vadfajok. Hát sok sikert hozzá, mert gondolom, hogy te fogod ide elkészíteni a diorámát, hisz ez egyik kedvenc munkád. Gondolom nem kevés preparátumot fogsz oda elkészíteni. Nem, per pillanat, ami készen van, az olyan 101 néhány preparátum, de még most jön egy pár darab, amit fel kell öltöztetni, és be kell építeni. Hát sok sikert és jó munkát hozzá. Köszönöm. Kedves nézőink, hát bízunk benne, és reméljük, hogy eljutunk Vásárosnaményra, a megnyitóra esetleg, és megtekinthetjük mi is az elkészült alkotást, a remek művet. De addig is reméljük, hogy megfelelő betekintést engedtünk a preparálás rejtelmeibe, műhelytitkaiba. Egy kicsikét jobban megismerkedtünk Karesszal. Hát nagyon komoly mestert láthattunk, nagyon komoly munkákkal. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, a viszontlátásra!